Kérlek, egy pár szóban tényleg erről a 3D modellezésről beszélj nekem, hogy ez hogy jött az életedbe? Ez úgy néz ki, hogy a PhD-mnek a kapcsán kezdtem el foglalkozni a 3D-s modellezéssel. Pont az állatoknál az agyat vizsgáltam és vizsgálom, a kutyáknak az agyát MR-rel, CT-vel és a valós anatómiával, ezt próbáltam összehozni. És ennek a kapcsán merült fel az igénye annak, hogy minél pontosabban meg tudjam ezeket a rekonstrukciókat tenni. Lényegében évek alatt ilyen autodidakta módon el kellett sajátítanom ezt az egész 3D modellezéses témakört, és így kerültem kapcsolatba a 3D nyomtatással is. És újabb programokat tanultam meg hozzá. Én állatorvos vagyok, és állati anatómiával foglalkoztam elsődlegesen. Egy kicsit megmártóztam a humán anatómia területén, de inkább az állatokra fókuszáltam és fókuszálok, és hogy ez miként kapcsolódna ahhoz, hogy egy ilyen rendkívül komplex neurológiai állapotot most én modellezzek meg, de azt mondták, hogy ezzel nincsen semmi probléma, nézzük meg, hogy mit lehet ebből kihozni. És eredetileg csak arról volt szó, hogy készítek egy-két modellt, és egy-két hónap után elválnak az útjaink. Ehhez képest már lassan 2 éve együtt dolgozunk, és egyre újabb és újabb modellek és kérdések vetődnek fel. Elsőnek az agyaknak a modellezése jött szóba, hogy pontosan hogyan és miként kapcsolódik, és hogy mennyire részletgazdagon lehet a tekervényeket, illetőleg azt az összenőtt területet ábrázolni. Az volt az egész idő alatt az egyik legnagyobb kihívás, mert abból, hogy a meglévő képanyagból, amit az MR-rel meg a CT-vel csináltak, ilyen részletes modelleket lehessen létrehozni, elég sokat kellett dolgozni, ez a rétegről rétegre kijelölni, szegmentálni. Ehhez hasonló volt az, amikor az érfát kellett megalkotni a különböző endovaszkuláris elzárások után, hogy pontosan hogyan lehetett lekövetni azt a folyamatot, hogy milyen volt az eredeti állapot még az ikreknél, mi történt az első érsebészet után, mi történt a második, és mikor jött el az a pont, amikor már biztonsággal sor kerülhetett a végső szétválasztásra. Még arra kaptam meg a feladatot, hogy az agyakat próbáljam meg minél élethűbben lemodellezni, hogy hogyan és miként tapadtak, illetőleg nőttek össze, illetőleg, hogy maga a bőrfelszín, illetőleg a koponyák azok hogyan néznek ki. És amikor ezt a feladatot megoldottam, és látni lehetett a részletgazdagságot, akkor jött a következő felkérés, hogy akkor meg lehetne csinálni, hogy ugyanezt ezzel az érfával, ami az angiográfiás eljárásból rajzolódott ki, meg lehetne mondani, hogy pontosan 3D-ben és térben hogyan néznek ki ezek az erek, mert fontos volt tudni, hogy az első elzárást követően van-e még bármifajta olyan ér, ami még mindig kommunikál, és ami ugye a végső műtétnek a kivitelezését eléggé kritikussá tudja tenni, hogyha még nyitva van. És ez szintén egy elég nagy kihívást jelentő feladat volt, mert lényegében egy zajos környezetből kivenni azt, hogy melyik fehér pont az, ami ér, és melyik fehér pont az, ami zaj, és így rétegről rétegre végigkövetni az egyes felvételeket mind a 3 fő irányból és síkból, az elég hosszú időt vett igénybe, és ezt követően, amikor megvolt ez az érfa, és kiderült, hogy van még a mélyben egy olyan ér, ami az első elzárást követően az áramlási viszonyok megváltozása miatt megnyílt, és ezért úgy kellett dönteni, hogy erre külön kiutazik megint az orvoscsapat, hogy elzárja ezt a fennmaradó eret. Ez már úgy mutatta ennek a fajta súlyosságát, illetőleg ennek a fontosságát, hogy mit is látunk a 3D modellen, és valóban ott van. És ehhez aztán hozzájött, amit én utólag tudtam meg, hogy amikor kimentek az orvosok elzárni ezt a bizonyos eret, amit a 3D modellen láttattam, akkor nekiálltak a műtétnek, és keresték az eret ezzel az angiográfiás eljárással, miközben már ott voltak az elzárásra készen, és keresték 10 percen, 30 percen, 50 percen, 70 percen keresztül, és nem mutatkozott meg, és kitartottak, mert azt mondták, hogy ott kell lennie annak az érnek, és a 80. perc után találták meg, és utána tudták ezt szépen elzárni. És én ezt utólag tudtam meg, és innentől kezdve ez még nagyobb felelősséget rakott rám, és átéreztem annak a súlyát, hogy itt, amit a modelleken keresztül én mondok, az nem csak arról szól, hogy oké, nagyjából hogyan és miként néz ki a feje, vagy az agya, vagy az érhálózata, hanem ennek konkrét vonzatai vannak, anyagi vonzata is, ugye, ami egyrészt a kiutazást jelenti, illetőleg akár a gyerekek életét jelentő, mert ugye ehhez egy plusz altatás kellett, egy plusz beavatkozás,
utána pedig, hogyha ez megtörténik, akkor a végső műtét sikerességét jelentősen befolyásolja, hogy minden ér le van-e zárva, és minden úgy van-e, ahogy a nők azt látják, és ahogyan én azt láttattam. A modellezéshez arra van szükség, hogy különböző képalkotó eljárásokból, úgy mint a CT, ez a komputertomográfia, vagy éppen a mágneses rezonanciás képalkotás, az MRI, amit összegyűjtenek adatokat, amik lényegében rétegről rétegre képezik le egy adott szervnek az anatómiáját, abból nekem bizonyos programokkal rétegről rétegre vissza kell építenem, mint hogyha azt mondanánk, hogy legóval elkezdünk egy várat építeni, először megvan a zöld mező, utána felhúzzuk nagyjából az alaprajzát, utána elkezdjük szépen felépíteni a falakat, és aztán belerakhatjuk a különböző építményeket, tornyokat, bástyákat, és utána alakul ki a végső kép, és ezt az egészet folyamatosan alakítjuk ki. Lényegében nekem is ez kellett, hogy rétegről rétegre visszaépítettem ezek alapján, az MRI és CT felvételek alapján az agyakat, az ereket, a csontokat és a bőrfelszínt. Én az állatorvoslásban nem nagyon találkoztam ilyenfajta nyomtatott modellekkel, most kezd egyébként teret hódítani az utóbbi években, elsődlegesen külföldön, de már itthon is megvannak ezek a kezdeményezések. De a humánorvoslás területéről az a visszajelzésem van, pont a csapatban résztvevő orvosokétól, hogy ilyen minőségben és ilyen részletgazdagságú nyomatokkal még nem találkoztak. És ez hatalmas segítséget jelentett számukra, például az, hogy megvolt egyrészt rugalmasan a bőr kinyomtatva, és eleve le lehetett azt modellezni, hogy hogyan és miként ültetjük be ezeket a szövettágítókat. Gergővel hosszú heteken keresztül és hónapokon át néztük azt, hogy hova és miként tegyük ezeket a szövettágítókat, hogy a végső szétválasztásnál a lehető legnagyobb felületű bőrt nyerjük, és még azt is meg lehetett tervezni, hogy ő megmutatta, hogy hogy látjon a vágási vonal, én azok alapján szétvágtam a digitális modelleket, utána pedig kinyomtatva össze lehetett hajtogatni ezeket a rugalmas lebenyeket, hogy le lehessen ellenőrizni, hogy valóban az-e a megfelelő stratégia. Vagy pedig az Andráséknál az agyak voltak külön egy ilyen félrugalmas anyagból kinyomtatva, amiket össze tudtak tenni, széttenni, azaz gyakorolni lehetett az egész műtéti folyamatot, hogy milyen az, amikor hátulról, előről, oldalról közelítenénk meg az agyakat, és miként szedjük szét az egyes tekervényeket, és mit találunk a következő régiókban. Maga ez az egész dolog egy hihetetlen élmény. Eleve az, hogy miként kerülök állatorvosként egy ilyen jellegű orvoscsapatba, amikor ennek a realitása még a humán idegsebészek között is Európában a lehető legritkább, hogy egy ilyen jellegű műtétet végezzenek el. Pláne azt, hogy én ebben ilyen módon részt vehettem, és ahhoz képest, hogy amit az elején terveztünk, hogy ez ténylegesen csak egy-két modellről fog szólni, és utána ők meg tudják csinálni az összes többit, ez egy ilyen hosszas együttműködésé fejlődött, és látni azt, hogy ezeknek a modelleknek a miensége jelentős mértékben befolyásolt adott esetben műtéti döntéseket, vagy hozzájárult ahhoz, hogy előtte többször le tudták gyakorolni, hogy pontosan milyen módon közelítsék meg ezt a végső műtéti feltárást. Ez azt hiszem fantasztikus, és közben is, amikor csináltam ezeket a modelleket, meg pláne amikor láttam kinyomtatva, és vannak különböző módon, akár átlátszóban, akár rugalmasan, vagy éppen ilyen keményben, attól függ, hogy a koponyáról, a bőrről beszélünk. Számomra is minden egyes ilyen mű egy alkotásnak minősül, amiben megpróbálom a maximumot beleadni. Egyrészt, mert szeretem azt adni, bármiről is van szó, másrészt, mert éreztem ennek a súlyát, pláne onnantól kezdve, hogy láttam, hogy mit jelent ez már az érsebészeti részen, és pláne utána az idegsebészetén, úgyhogy amikor kaptam újabb és újabb MRI és CT felvételeket, akkor gyakran volt az, hogy visszatértem olyan kritikusnak tartott pontokra, ami nem teljesen látszódott az előző MR felvételen, hogy hát, ha itt most tisztázni tudom, és hogy megváltoztatnám az eredeti döntésemet-e vagy sem, vagy ez befolyásolja a későbbieket, vagy sem. És ilyen módon ez számomra felemelő, hogy ilyen mértékben ezzel hozzájárulhattam, és pláne az, hogy a két gyerek jól van, stabil az állapotuk, és ebben valamilyen módon segíthettem a csapatnak. A modelleknek egy része, mert ennél jóval több született
az idők során, csak itt az ilyen lényegesebb dolgokat mutatnám most meg. Egyrészt még a kezdeti stádiumban, amikor ez az összenőtt koponya volt, itt már egyébként látszódik, hogy hol és miként voltak ezeknek a szövettágítóknak a benyomatai, és hogy milyen súlyos helyzettel kellett szembenézniük azkor, amikor el kellett dönteni, hogy szétválasztható a két gyerek, ugyanis ilyen mértékű koponya összenövés egy fejnél összenőtt gyereknél elég ritkaság, és jó pár orvoscsoport ezért is nem vállalta. És ugyanezt meg tudjuk nézni, hogy ez csak a koponya, de hogyha áttekintünk magán a bőrön, akkor ez pont úgy mutatná meg, hogy átlátszó minden bőr, illetőleg koponya, viszont benne látjuk az agyakat, illetőleg ezt a vénás hálózatot, hogy az erek hogyan és miként hálózzák be, azaz már az ember rögtön tudhatja, hogy amikor ezen a területen meg szeretné nyitni a bőrt, akkor alatta pontosan melyik tekervényt találja, vagy pedig ebbe bele tudunk nézni a másik irányból, és akkor látjuk, hogy például az egyik metszeti képen kisagya és a nagyagya hogyan helyezkedik el, illetőleg az az összenövés, ami még az agyuk mélyén volt, az pontosan hol és miként várható. Úgyhogy ez is a vizualizációhoz sokat segített, ugyanúgy, mint amikor már azt terveztük, hogy milyen módon vesszük le azt a csontívet a fejről, és hogy hogyan és miként fog feltárulni az egyik meg a másik agy, és hogyan kell megtervezni azt a műtéti menetet, amikor előről, illetőleg a hátulról szétválasztják az egyes gyerekeknek az agytekervényeit egymástól. Egy másik modell azt mutatja, hogy hol helyeződnek ezek az implantátumok, az úgynevezett szövetexpanderek. Látszódnak azok a helyek, ahol a töltést lehetett végezni, kis vezeték vezet ahhoz a részhez, ahol maga ez a szövettágító helyeződött, és itt nagyon szépen látszódik a csontozattal, illetőleg a bőrnek a kontúrjával együtt, hogy 3 főbb szövettágító volt beültetve, és ezzel sikerült akkorára kitágítani itt a fejbőrt, hogy utána hézagmentesen ezt a nagy szövethiányt, amit el lehet képzelni, hogy közel 3 tenyérnyi szélességben képződik a fejen, azt be lehessen minden probléma nélkül zárni. És aztán volt még egy olyan modell is, amikor már ezzel a kitágított bőrfelülettel együtt látszódik, hogy alatta hol és miként haladnak ezek a főbb vénás hálózatok és erek, azaz amikor elkezdődik a műtét, akkor melyik területekre kell nagyon nagy fontossággal és hangsúllyal koncentrálni, és ez mondjuk a műtéti tervezésben is egy lényegi lépést jelenthet, hogy mit keressünk meg elsőként, és mi az a kritikus pont, amit a leghangsúlyosabban szeretnénk majd venni a műtét során.